Szűcs Alexandra vagyok, a Veszprémi Royal Kert Kft. Tájépítész tervezője, a Makeosz elnökségi tagságában is benne vagyok. A Makeosz idén 30 éves, és ebből az alkalomból újból meghirdetésre kerül a kertépítő névódíj. Ennek a pályázatnak az a célja, hogy a szakma presztízsét növeljük, olyan munkákat, amik példaértékűek, kiemelkedőek, ezeket díjazzuk. A zsűrizésnél elsősorban az ökológiai szempontok, az innováció kerül hangsúlyozásra, nyilván a pontos, precíz műszaki kivitelezésen kívül. Kik, akik pályázhatnak? Makeosz tagok. A pályázat feltétele a nevezési tervdokumentáció beadása, ami áll egy kertleírásból, tervek beadásából, egy fotodokumentációból, és be kell fizetni a nevezési díjat, ami most per pillanat 50 000 forint kertenként. Pályázni 5 kategóriában lehet, vagy közterülettel, intézménykerttel, magánkertekkel, lehet vertikális zöldtető, akár beltéri növénydekorációk, és van egy olyan kategória, ahol a 15 évesnél idősebb, jól karbantartott kerteket díjazunk, ez az oldtimer kategória. A pályázatokat december 7-ig lehet beadni. A december 7-i beadás után december végéig lehet a hiánypótlásokat még beküldeni. A független szakmai zsűri januárban kezdi meg a munkáját, és január folyamán fogja értékelni a munkákat. Egy objektív pontozási módszert találtunk ki, amivel a pályaművek értékelve lesznek. Kategóriánként a legtöbb pontszámot elért pályázatok lesznek a kategóriagyőztesek, és egy bizonyos pontérték fölött kiváló kert címet fognak kapni a kertek. Ezen kívül külön díjak is kiosztásra kerülnek, és a díjazottak nem pénzdíjas a pályázat, a díjazottak a Makeosz jövő évi országos szakmai kommunikációs kampányában kiemelt szerepet fognak kapni, reflektorfénybe kerülnek, nagy közönség számára is bemutatásra kerülnek ezek a kertek. Az eredményhirdetés 2026. februárjában a szakmai napokon lesz, ünnepélyes keretek között kerülnek a díjak átadásra. Úgyhogy elő a zöld értékekkel. Ha valakinek még további információra van szüksége, akkor a Makeosz hivatalos honlapján még több információkat is találtok. Hajrá!